Well, good evening. Jó estét kívánok. I brought my Hungarian voice with me. Elhoztam a magyar hangomat is magammal. Although I'm going to do a very, very quick poll. Annak ellenére, hogy nagyon röviden fogok beszélni. Or should I start over with the opening joke Vagy egy viccel kezdjem. about my Hungarian voice, A magyar hangommal kapcsolatban. now that you can actually hear it? Most talán halljátok is már. So I want to do a quick poll, so I'm going to ask Dávid not to translate this next line. Tehát a következő mondatot nem szabad fordítani. And I can't see way up there, so I'm going to have to... A magasságban nem látunk. He translated it anyway. Bocsánat, mégis fordított, le is ülhetsz, ennyi volt. So my big question is, how many here actually can speak and understand English quite clearly? Awesome. You folks are so privileged. You get to hear the message twice tonight. And I just want to say I hope that you really feel blessed by that. Remélem, hogy áldottak lesznek azok, akik kétszer is meghallgathatják ma este a prédikációt. And those of you who can only speak Hungarian get to hear it once. Akik csak magyarul értenek, remélhetőleg ugyanazt fogják hallgatni magyarul is. And the other person in the room who only speaks English, which is my colleague Laura, she gets to hear it once. És kedves kolléganőm Laura, aki csak angolul ért, ő is csak egyszer fogja hallani. Now, I do have a question to the management here. There's a great big number on the floor that says 39. Is that something I'm supposed to take? Egy óriási számot látok itt magam előtt, ami azt mondja, hogy 39 ez a visszaszámlálás, hogy ezután fölrobbanunk, vagy mi lesz velünk? I'm wondering if it flips over to 38, if that's telling me how much time I have left. Hogyha meglátom, hogy 38-ra fog változni, akkor lehet, hogy azt jelenti, hogy ennyi maradt hátra az életemből. In which case I'll just ask Laura to put a coat over it so I can't see it. Ami azt jelenti, hogy Laurát megkérném, hogy gyorsan borítsa, vagy fedje be valamivel, hogy ne emlékeztessen ez erre engem. It is really fun to be back in your country. Nagyon nagy öröm számomra, hogy újra itt lehetek az országotokban. This is my fourth trip to Hungary. Negyedszer vagyok Magyarországon. And I continue to fall in love with it. És egyre jobban szeretem. And it did turn over to 38. Tényleg 38 lett belőle. Okay, now I know what it's for. Most már tudom, hogy miért tettétek ide. So, this is my fourth trip. I continue to fall in love with Hungary. Tehát negyedszerre vagyok itt, és még mindig szeretem Magyarországot. And I do have the privilege of traveling around the world with Youth for Christ. És tényleg megvan az a kiváltságom, hogy az egész világot bejárhatom a Fiatalok Krisztusért mozgalommal. And for those of you who remember when I was here last year, my only goal is to encourage and challenge you to be better as followers of Jesus. És emlékeztek arra, hogy mi volt a fő célom, ugyanaz még most is, hogy jobb követői legyetek Krisztusnak, és jobban szeressétek őt. When I made arrangements to come here, I was spending some time with the Lord just saying, God, what would you have me bring this time? Amikor terveztem az utamat Magyarországra, megkérdeztem a Istent, hogy mivel bátoríthatnálak benneteket most. Last time I talked about icebergs, I talked about building faith that's below the waterline where people can't see it. Ugye múltkor arról volt szó tényleg ezekről a jéghegyekről, és olyan bizalomról, erőről beszéltünk, amit a többi ember nem vesz észre, ami a víz alatt van. And I know that your absolute favorite part last time was the clip from the movie The Titanic. És tudom, hogy a legkedvencebb részetek az volt, amikor a Titanic filmből egy részletet bemutattam nektek. But because I didn't have a good movie clip for this story, I brought Laura. De mivel nem tudtam egy kedves filmbeli eseményt összeszedni ehhez a történethez, ezért elhoztam Laurát. And Laura is a graffiti artist, and one of the things that she loves to do is express her faith through art. Laura egy graffiti művész, és amit nagyon szeret megtenni, hogy a Krisztusba vetett hitét a művészetén keresztül mutatja be. So, as I get started tonight in the story that I want to share with you, Laura will begin to paint. Ahogy elkezdem majd a történetet, ma este Laura elkezd festeni. And our hope is that you will find this to be a multi-sensory experience. És a reménység az, hogy egy multi-érzékelős estén vehettek majd este részt, hogy minden érzékszervetek valamilyen üzenetet kap Istentől. While I was asking the Lord what it was I was supposed to bring, the idea of David and Goliath kept coming. Amikor megkérdeztem Istent, hogy miről is beszélhetnék ma este, újra és újra eszembe jutott Dávid és Góliát története. How many of you, and really be honest and put your hands up if you've seen this? No, if you want to say yes to this. Tehát szeretném, ha őszintén feltennék azok a kezüket, akik teljes szívből őszintén igent mernek arra a kérdésre mondani, hogy. How many of you would say you know the story of David and Goliath well? Hányan meritek állítani azt, hogy jól ismeritek Dávid és Góliát történetét? This is not a trick question, I Ez nem promise. egy beugratós kérdés, ez egy őszinte kérdés, őszinte válasz.
Okay, maybe it would be safer for me to ask, how many people would say that they don't know the story of David and Goliath at all? Hányan meritek őszintén nyilvánítani azt, hogy egyáltalán nem ismeritek ezt a történetet? Is this brand new to anybody? Valaki számára egy teljesen új történet lesz ez? Seeing no hands, I will move on. Tehát mivel nem látok egy kezet, se folytatnánk. But I have to tell you, this is a story that I thought I knew really, really well. Hogy mondjam el nektek, hogy ez egy olyan történet, amivel kapcsolatban én is úgy éreztem, hogy nagyon jól ismerem. And as I'm beginning to prepare this, I'm thinking to myself, Lord, really, you don't want me to preach on David and Goliath, do you? És ahogy elkezdtem készülni erre, megkérdeztem Isten, komolyan gondolod? Biztos, hogy félreértettem, hát csak nem erről akarod, hogy beszéljek. It's like, again? Ez majdnem olyan volt számomra, hogy újra. And then I spent some time with a bit of extra study. És utána még több időt töltöttem ezzel, utána jártam más területeken is. I read some fascinating books where some people had studied this story in depth. Nagyon érdekes történeteket olvastam olyan személyekről, akik mélységében kutatták ezt a történetet. And all of a sudden I saw this story through a brand new set of eyes. És egyszer csak egy teljesen más szemszögből kezdtem meglátni ezt a történetet. So I want to share with you what I've learned. Hadd osszam meg veletek azt, amit én megtanultam. First, the short version. Először is a rövid történet. So David is a young shepherd boy in Israel. Dávid egy fiatal juhász legény. The armies, Izraelben. were you done? The armies of Israel and the army of the Philistines were on opposite sides of a valley. Izraelnek a hadserege és a filiszteusok hadserege két ellentétes hegyről néz egymással farkasszemet. The Philistines had this great big huge dude named Goliath. Filiszteusoknak volt egy ilyen hatalmas legénykéjük, akit Góliátnak hívtak. He was enormous. Óriás volt. David was what appeared to be a common shepherd boy. Dávid az ige ismeretünk alapján egy hétköznapi juhász bojtár lehetett. The armies of Israel were afraid of Goliath. Izrael hadserege rettegett Góliáttól. David seemed just crazy enough to say, I'll do it. Dávid meg elég bolondnak tűnik, azt mondja, hogy én kiállok ellene. And the short version of the story is David wins. És a rövid fele a történetnek az, hogy Dávid győz. We often see this story this particular way. Gyakran így látjuk ezt a történetet. The story is often presented as the little guy with no hope of winning the battle. A történet általában úgy szól, hogy a kisember, akinek reménye, esélye sincs arra, hogy győzzön, because of the grace of God and his faith, wins the battle against the great big guy. Isten kegyelme és az ő hite által legyőzi a hatalmas embert. The struggle that we run into with the story being told this way A probléma, amivel szembe találjuk magunkat, amikor így halljuk ezt a történetet, is it actually misses a whole bunch. hogy egy csomó dolog hiányzik belőle. And I'm going to ask you quickly, will the fumes from this bother you? Hadd kérdezzem az előülőket, Okay. hogy a szaga sprének nem zavar-e benneteket. So if it does bother anybody, feel free to move back and I will not be Ha offended. igen, akkor nyugodtan lépjetek, vagy menjetek hátrébb, és nem fogom személyes bántódásnak venni ezt. Okay, so here's some of the detail of the story that most people don't talk about. Tehát beszéljünk néhány részletről, amit legtöbbször nem hallunk a történettel kapcsolatban. The setting is a pretty common one for that time period in history. A történet történelmi eseménybe ágyazva, ami leíródik előttünk, nagyon hétköznapi. You've got this valley and there's a hill on each side. Itt van egy völgy, és mind a két oldalon van egy hegy. You've got an army, the Israelites on this hill. Itt van az egyik hadsereg, Izraelnek a hadserege. The Philistines are on this hill. Filiszteusok a másik hegyen. And from a military point of view, it's a really stupid standoff. És katonai szemszögből nézve ez egy elég nem normális felállítása a hadseregednek. Because what happens is that if the Philistine army wants to attack the Israelites, they've got to come down and across and go up, and they'll never make it. Mert ez azt jelenti, hogy ha a filiszteusok meg akarják támadni Izraelt, le kell menniük a völgybe, föl kell menniük egyre, és sose fognak győzni. And it's exactly the same in reverse. The Israelites would never make it up the second hill. De pontosan ugyanez igaz Izrael népére nézve is, a második hegyre sose fognak feljutni. So what that means is you've got these two armies looking at each other doing absolutely nothing. Tehát ami valójában bemutatja ezt nekünk, hogy két hadsereg néz egymással a farkasszemet, és nem csinálnak semmit. For me, if I was the commander of either of those two armies, that would have been a great time to decide to go home. Ha én lettem volna a parancsnok a bármelyik hadseregnek, egy csodálatos pillanatot érhettem volna meg az életembe, amikor hazaküldhetem a katonáimat. But army commanders being what they are, they're stubborn. De mivel a parancsnokok olyanok, mivel katonai parancsnokok nagyon makacsok,
And so they put into action a very common way of deciding battles for that time period. Abban az időben nagyon hétköznapi megoldása volt, hogy hogyan lehet akkor eldönteni, hogy ki győzi ezt a csatát meg. The principle is really simple. We're going to send out our big guy, and you send out your big guy. They'll battle it out in the middle, and whoever wins, that army is victorious. Az alapszabály, az alapgondolat az volt, mi kiválasztjuk a legnagyobb legényünket, leküldjük, ti kiválasztjátok a legnagyobb csatázótokat, lekülditek, eldöntik a csata kimenetét, és akkor az győz, aki győz. Interestingly enough, today is the anniversary of the end of the First World War. Nagyon érdekes, hogy ma van az első világháború befejeztének az emlék ünnepe. Seems to me if they had just sent out one guy from each side, a lot of people would have not died. Úgy gondolom, hogy nagyon sok ember túlélte volna az első világháborút, ha ők is így döntötték volna el a csatát, elküldte volna mind a kettő a fő harcosát, és ők eldöntötték volna a csata sorsát. But that's another story. Ez egy másik történet. So the rules of engagement, or the rules of war, were like this. Tehát abban az időben a katonaságnak, vagy a csatának a sorsa, vagy a szabálya ez volt. The champion from one army would go out, and an equivalent champion would come. Hogy az egyik hadseregből a fő bajvívó kiáll, jön a másik oldalról is ugyanez a személy. The expectation is that they would both come and engage in some sort of fight that they both recognized. Az elvárások az voltak mind a két hadseregtől, hogy olyan fajta csatát fognak vívni egymással, hogy mind a kettő dicsőséget szerezzen az ő nevének. Goliath was an imposing figure, a huge man. Góliát egy óriási ember volt, egy óriás. Depending on who you read and which story you look at, Goliath was somewhere between 2 to 3 meters tall. Attól függ, hogy milyen fajta bibliai magyarázatot olvasunk, kb. 2 és 3 méter közötti magasságú lehetett ez a személy. And he was wearing a lot of armor. Nagyon nagy hadi felszerelése volt. He was a very, very heavy guy at the moment. Egy nagyon súlyos legény lehetett. Now, I was in the Middle East just last week. Múlt héten közép-keleten járhattam. And in general, they're not very big people. Általában nem túl nagy emberek ezek. So somebody who is 2 to 3 meters high is going to seem bigger than ever. Tehát ha valaki 2-3 méter magas, az ilyen emberek között még hatalmasabbnak tűnik. The other interesting thing about Goliath is he has what is referred to in Scripture as the armor bearer. Ami nagyon érdekes Góliáttal kapcsolatban, amit az igében úgy olvasunk, hogy volt neki fegyver hordozója. What that means is there's a guy who walked in front of him with his shield. Ez azt jelentette, hogy volt egy fiatal ember, aki járt előtte az ő pajzsával. And I always thought that was a little odd. És mindig azon gondolkoztam, hogy ez olyan furcsa dolog. You've got this enormous man with, I would assume, great big muscles. Why can't he carry his own shield? Úgy gondoltam, van itt egy hatalmas ember, valószínűleg hatalmas izmokkal, hát nem volt képes a saját pajzsát hordani. So we're going to get back to that in a moment because it's actually an important detail. Hamarosan visszatérünk ehhez is, mert ez egy nagyon fontos részlet. So here's a question. Tehát itt egy kérdés. And I'd love it if somebody would answer. Örömmel hallanám valamelyikötök válaszát is rá. What did Goliath actually do? Valójában mit tett Góliát? Anybody? Valaki ötlet? Valaki azt mondta, hogy csúfolódik, jól hallottam? Vagy Just call it out if you think, you know. bátran mondjátok. What did Goliath do in this story? Tehát a történetben mit tesz Góliát? He was mocking God? God. Yeah. He was calling God names and he was calling the Israelite names. Tehát különböző nevekkel ajándékozta meg Istent is, és az Izrael népét is. Now, I don't know about you, but if I'm in a schoolyard and somebody's calling me names, that's not necessarily terrifying. Nem tudom, hogy ti hogy érzitek magatokat, de ha iskolában vagyunk a szünetben, és valaki elkezd piszkálódni, csak különböző nevekkel illet engem, nem hiszem, hogy annyira elkezdek rettegni tőle. I find it fascinating that this huge man stood on a hillside and he shouted curses and called people names, and they were totally terrified. Nagyon furcsának tűnt számomra, hogy itt van ez a hatalmas ember, elkezd átkozódni és szitkozódni, és ettől megretten Izrael népe. He didn't actually do anything. Valójában nem is csinál semmi.
So what were they so afraid of? Akkor mégis mitől féltek ennyire? I think maybe they were probably afraid of his reputation. Valószínű, hogy féltek az ő hírétől, híre nevétől. Although as far as we know, we have no evidence that he had actually killed anybody yet. Annak ellenére, hogy nincs írásbeli bizonyítékunk arra, hogy valakit megölt is valaha. And maybe his armor was particularly fancy, I don't know. És lehet, hogy az ő fegyverzete is valami különleges, csillogó valami volt. So the whole army of Israel is standing there shaking in their boots because some big guy on a hill is calling them names. Tehát Izrael hadserege ott áll, és majdnem más mondtam, mindegy, rettegnek, és remeg rajtuk minden, és csak azért, mert az ember szitkozódik velük kapcsolatban. Truthfully, if I was a commander, I would have fired my army. Tudjátok, őszintén mondom, hogyha én lettem volna a parancsnok, akkor kirúgtam volna, vagy hazazavarom az egész hadsereget. Because they're not demonstrating a lot of bravery. Mert nem mutatnak a bátorságnak semmilyen fajta jelét. Now we have David. És akkor megjelenik Dávid. David's the youngest guy in the family. Dávid ugye a családból a legfiatalabb. He's not necessarily the biggest guy in the family. De a családból nem feltétlenül a legnagyobb ember. And in fact, all of his brothers are at the front with the army. Sőt, a testvérei ott állnak a hadseregnek az első sorában. There's a fun little piece of this story that a lot of people overlook. És aztán van a történetnek egy apró kis vicces mozzanata, amit nagyon sok ember észre se vesz. It's the piece that actually tells us that David was also the annoying little brother. Hogy Dávid volt az a csemete, aki mindig felpiszkálta az ő bátyjait. And you hear it in the response of his brothers to something that David said. Avval kapcsolatban tudhatjuk, vagy jöhetünk erre rá, ahogy az ő testvérei reagálnak arra, amit Dávid kérdez tőlük. So David, the youngest guy, he comes to bring lunch to his brothers at the front. Ugye Dávid a legkisebb öcs megjelenik, és ebédet hoz az ő testvéreire. And he hears the shouting of Goliath from the hillside on the other side. És hallja, hogy a hegy másik oldaláról Góliát kiabál. And so he does what any curious kid would do. Azt teszi, mint bármilyen kíváncsi csemete tenne. He begins to ask why nobody has taken this guy down. Megkérdezte ezt a kérdést, hogy miért nem száll szembe senki ezzel a Góliáttal. He overhears a conversation that says what the reward would be for anyone who could take him down. Sőt, meghallja azt is, hogy mi ilyen jutalmat nyerhet az, aki végül legyőzi ezt az embert. And he turns around to a different soldier and he says, so tell me again, what's the reward for killing Goliath? Odafordul egy másik katonához, és akkor mondd csak el, jól hallottam, mi a jutalma annak, aki megöli Góliátot? Now the older brothers are totally offended by this. És az idősebb testvérei teljesen bekattannak ettől. See, the older brothers, I think, are probably a little annoyed that their younger brother showed up in the first place. Úgy gondolom, hogy már az is zavarja az idősebb bátyjakat, hogy ez a csemete megjelent. And so they say things like, what are you doing around here? Mondják is neki, hogy mit keresel te itt? And about those few sheep that you're supposed to be taking care of, who's looking after them? És az a néhány bárányka, akire neked kéne vigyázni, azokra most ki vigyáz? You came here because you just wanted to see the fight. Csak azért jöttél ide, mert látni akartad a csatát. And then David has this wonderful reply. És Dávidnak van egy csodálatos válasza. By the way, this was a reply that my younger sister used to give to me all the time. Tudjátok, ez egy olyan válasz, amit a hugomtól is mindig megkaptam, amikor ilyen kérdéseim voltak felé. David says to his brothers, what have I done now? All I did was ask a question. Dávid azt mondja, hogy most mit csináltam? Hát csak feltettem egy kérdést. So he left his brothers and he walked over to some soldiers who actually were willing to give him an answer. Tehát ott hagyja a testvéreit, és elmegy olyan katonákhoz, akik hajlandóak válaszolni is neki. So David's questions attract the attention of Saul, and then David puts up his hands and says, I'll go fight him. Dávid kérdései felkeltik még Saul érdeklődését is, különösen azután, hogy Dávid azt mondja, hogy én hajlandó vagyok harcolni Góliáttal. And Saul says, you're crazy. És Saul azt mondja, hogy hát te nem vagy normális. I love this line. He says, you're only a boy. Nagyon tetszik ez a válasz, hogy csak egy fiúcska vagy. And this big guy, Goliath, he has been a fighting man his whole life. És ez a hatalmas Góliát pedig egész életében harcos volt. But David will not be swayed. De Dávidot nem lehetett letéríteni az útjára. David starts to list his credentials, his qualifications. Dávid elkezdi listába szedni, vagy megvédeni magát, hogy miért érzi magát képesnek arra, hogy legyőzhesse a Góliátot. He says, I'm a shepherd boy. Azt mondta, hogy juhász vagyok. I take care of the sheep. Vigyázok a bárányokra.
That means sometimes I've got to fight lions, sometimes I have to fight bears. Ez azt jelenti, hogy néha oroszlánokkal harcolok, néha medvékkel harcolok. And every time I win. És minden alkalommal én győztem. And then he basically says, this Philistine, he's no problem. És azt mondja, hogy végül is ez a filiszteus, semmi gond. So Saul finally just gives in. Tehát Saul végül feladja. And he really is expecting that David is likely going to die. És beadja a derekát, és tényleg úgy gondolja, hogy előbb-utóbb temetést kell rendezni Dávidnak. Which of course automatically means that Israel loses the war. Ami automatikusan azt is jelenti, hogy Izrael elveszti ezt a csatát. According to the rules of the day. Annak az annak a korszaknak a szabályai szerint. So Saul tries to give David the appropriate tools for battle. Ezért Saul megpróbálja megfelelő eszközökkel felruházni Dávidot a csatához, a harchoz. So what he tries to do, of course, is dress him up in his armor. Tehát megpróbálja felöltöztetni az ő harci felszerelésébe. I have to tell you something about armor. Hadd mondjak nektek valamit ezekről a harci eszközökről. My youngest son makes armor as a hobby. Az én kisebbik fiam, az készít ilyen hadi felszereléseket. And just recently he finished making a chainmail shirt. És nem túl régen befejezett egy páncél inget. And I put the shirt on. Fölvettem ezt az inget. I thought I was going to die. Azt hittem, hogy meghalok. It weighed more than I did. Nagyobb volt a súlya, mint nekem. Well, maybe not more than I did, but at least as much as I do. Hát lehet, hogy nálam nem volt nehezebb, de legalább olyan nehéz volt, mint én. And so he says to me, quite proudly I might add, Tehát elég azt mondta nekem, büszkén, mint édesapjának. why don't you go outside and see if you can do some work in this? Mi lenne, ha kimennél és így próbálnál dolgozni a kertben? I picked up an axe to try to split a log. Felkaptam egy fejszét, hogy ketté vágjak egy hasábot. No way. Lehetetlen. So after much panting and huffing and puffing, I took off the chainmail shirt. Tehát szuszogtam, noszogtam, nyögtem, nyavajogtam, és végül ledobtam magamról ezt az inget. So when David says to Saul, I can't go in these, I'm not used to it, I get it. Tehát amikor Dávid azt mondja, hogy képtelen vagyok ebbe harcolni, mert nem szoktam hozzá, nagyon jól értem, hogy miről beszél. So David heads off to fight Goliath without a sword, without any armor. All he seems to have is this sling and 5 smooth stones. Dávid elindul ebbe a csatába, nincs nála kard, nincs nála pajzs, nincs semmilyen fajta védőfelszerelés rajta. Úgy tűnik, hogy az egyetlen fegyvere, ami van, ez a paritja és 5 sima kő. Here's where the new stuff comes in. De itt kezdődik az érdekes dolog. Goliath was way bigger than everybody else in his community. Góliát sokkal nagyobb volt, mint bárki más, aki körülötte él. Throughout history, there have been people all over the planet who have been what we would refer to as giants. A történelem folyamán újra és újra olvashatunk a különböző területeknek a világnak arról, hogy voltak ilyen óriások. Giantism is actually a recognized condition. Az óriás méret az egy elismert állapot. And it occurs when a small tumor forms near the pituitary gland in your head. És úgy tűnik, hogy amikor egy kis tumor alakul az agyunknak valamelyik részén, You didn't know you were coming for a biology lesson tonight, ugye nem did is you? tudtátok, hogy biológia órára jöttök ma. One of the side effects of giantism is very, very poor eyesight. Az egyik mellék oka annak, hogyha valaki ilyen hatalmas termerőtűre néz, az az, hogy nagyon rossz a szeme. Many researchers suspect that Goliath, along with most of the people in history that we have documentation about giantism, suffered from very, very poor eyesight. Nagyon sok kutató állítja azt, hogy Góliátnak ugyanaz a problémája volt, mint nagyon sok személynek, aki ilyen hatalmasan nőtt, és történelmének bizonyíthatóan utána nézhető, hogy rossz volt a szemük. So if you keep that in mind, think about this. Tehát, hogyha ezt az eszünkbe tartjuk, próbáljuk meg úgy meglátni. The guy who's holding his shield is going in front of Goliath. Why? Tehát az a személy, aki a pajzsát tartja, ez a fegyverhordozó, miért is megy előtte? If he was a weapons bearer and a shield bearer, he could have walked beside Goliath without any trouble at all. Ugye, hogyha a fegyverhordozója lett volna, vagy csak a pajzsát viszi, nyugodtan sétálhatott volna mellette, úgyis együtt járhatnának. And he could have been able to just simply hand Goliath the weapons as he needed them. És nagyon egyszerűen átadhatta volna Góliátnak azokat a fegyvereket, amire szüksége volt épp a harchoz. Some people who research this simply suggest
that maybe the reason that the guy went in front of Goliath was to make sure there was nothing to trip on. Néhány ember, akik komolyan utána nézett ezeknek a lehetőségeknek, azt mondja, hogy valójában lehet, hogy egyszerűen azért járt előtte ez a személy, hogy utána nézett, hogy nehogy valamibe felbukjon ez a hatalmas óriás. Now it sounds kind of funny. Lehet, hogy elég viccesnek hangzik ez. But when you begin to look at the next phrase, it actually begins to make even more sense. De hogyha a következő mondatot olvassuk a Bibliában, akkor lehet, hogy még érthetőbbé válik ez. According to the story, David went to Goliath with his staff and some stones. A történet úgy írja, hogy Dávid az ő botjával és a köveivel indul Góliát ellen. Goliath looks at him and says, "Am I a dog that you would come at me with sticks?" Góliát lenéz és azt mondja, hogy kutya vagyok én, hogy egy vesszővel jössz ellene. What do you mean sticks? Mit jelent, hogy vesszők? There was one. Hiszen csak egy bot volt a kezében. There wasn't more than one. Nem volt több, mint egy. And then he says, "Come over here, get closer," in És one azt mondja, translation. gyere csak ide, gyere közelebb. Could it be that one of the things that made Goliath so frightening to look at Lehet, hogy ez egyik dolog, ami miatt annyira rettenetes volt maga a kinézete is ennek az embernek. also gave him such poor eyesight that he needed help to get on the battlefield? Annyira rossz volt a szeme ennek ellenére, hogy segítségére volt szüksége ahhoz is, hogy egyáltalán a csatát elkezdje. And of course, he's expecting somebody to come in close to him for battle. És természetesen elvárja, hogy valaki oda jöjjön közel hozzá, hogy harcolhassanak. It's possible that he couldn't even really see David properly. Az is lehetséges, hogy nem is igazán látta Dávidot. So now let's flip it around and let's take a look at David. Tehát akkor most nézzük meg a másik személy, Dávidot. David responds to Goliath, "You come at me with a sword and a spear, but I come to you in the name of the Lord." Dávid azt mondja, hogy te karddal és lándzsával jössz ellenem, én viszont a mi Urunk Istenünk nevében. David responds with incredible confidence. Dávid óriási bizonyossággal reagál Góliátnak a szavaira. What is it that David knows that gives him this confidence? Mi az, amit Dávid tud, ami miatt ilyen nagy a bizonyossága? Historically, in military circles, Történelmileg a hadászok között there's three basic components to a military campaign. Hogyha valaki egy győztes csatát le akar bonyolítani, 3 alapvető szükséglete van ehhez. Or three kinds of fighting. Vagy 3 féleképpen lehet ezt a csatát megvívni. There's the heavy armor, Ott van a nehéz tüzérség, or the heavy infantry. vagy a nehéz tüzérség. The heavy infantry are the people who are really dressed for battle. They've got lots of weapons, they've got lots of covering over them. Sometimes they have tanks. Tehát néha ugye manapság ők, akik a tankot vezetik, régen ők voltak azok a gyalogsági katonák, akik rettenetes sok fegyverzettel és nagyon sok védelmi eszközzel bírtak. Goliath was heavy infantry. Góliát egy ilyen nehéz tüzérségbe számító személy lehetett. The second classification is the cavalry. Those are the people who ride horses or ride chariots. A második volt a lovasság, akik vagy lovon, vagy szekereken utaztak. And the third classification are the artillery. A harmadik pedig a lövészek. In those days, the artillery are the people who fire the artillery are always the people who fire long-range weapons. Tehát a lövészek azok, akik távolra próbálják az ő hadi eszközüket ellőni, eljutatni. In those days, if you watch the movies, the guys who stand on top of the castle with the bows and arrows, those are the artillery. Abban az időben, hogyha filmeket néztek, azok a személyek, akik a kastélynak a szélén, vagy a várnak a szélén állnak égő They're the artillery. nyilakkal, köszönöm szépen, és kilövik ezeket a nyilakat, tehát ők voltak a lövészek. I had no idea where he was stuck, but I thought I'd help him a little bit. Fogalma se volt, hogy mit nem tudok, de hamarosan rájön, hogy semmit. But the other form of artillery De a lövészeknek a másik eszköze, were the slingers. ezek voltak a parittyások. And in fact, the slingers had a longer range and more accuracy than the bows and arrows. De valójában a parittyások nagyobb pontossággal is messzebbre tudtak lőni, mint azok, akik íjjal és nyílvesszővel rendelkeztek. Sometimes people think of David as being somebody who's got a slingshot. Néhány ember úgy gondolja, hogy Dávidnak csak egy csuzlia volt. Ezt véletlenül. Ó, bocsánat. Okay, so some things can't translate, right? Végre valami, amit nem tud lefordítani.
But you know what? I mean, Legközelebb gyakorlat. that kind of slingshot, it really is a child's toy. De tudjátok, ez a csuzli, ez egy gyerekjáték. It's not a deadly weapon. Egyáltalán nem halálos eszköz. If a slingshot was a deadly weapon, most parents on the planet would be dead. Tudjátok, ha a csuzli halálos fegyver lenne, a legtöbb szülő már nem élne. But this was a sling. De tudjátok, ez paritja. This was a tool that when used properly would fire the equivalent of a bullet. Tudjátok, ez az eszköz egy olyan dolog volt, amit ha valaki megfelelő módon tudott használni, olyan erővel tudta azt kilőni, mint ma a golyó. And it had the stopping power of a 9mm handgun. És egy 9 mm-es kézi fegyvernek az képességével bír. Shepherds would have a lot of time on their hand. A pásztoroknak nagyon sok idejük volt. And shepherds would practice and practice and practice because they were bored. És tudjátok, gyakoroltak és gyakoroltak és gyakoroltak, mert unatkoztak. There are many examples around the world where a good slinger A világban nagyon sok példa van arra, hogy egy jó parittyás could knock a bird out of the air in flight. Képes lelőni egy repülő madarat fönt a levegőből. There are reports from history that somebody who was good with a sling could not only hit somebody's face, but they could hit any point on the face that they wanted. A történelmi írói lejegyeznek olyan személyeket, akik nagyon jól tudták használni ezt a parittyát, hogy egy ilyen parittyás az embernek nem csak a fejét tudta eltalálni, hanem eldönthette, hogy a fejének melyik pontját akarja eltalálni. So in the story, it says that Goliath moved closer to attack David. Tehát a történetben azt olvassuk, hogy Góliát közeledik Dávidhoz, hogy megtámadja, elpusztítsa őt. The word that's used in Hebrew indicates that he was actually moving fairly slowly. A héber szó, amit használ ehhez a Biblia, azt feltételezi, ami értelmezésünk szerint, hogy lassan közeledett Dávidhoz. And David ran. Dávidról viszont azt olvassuk, hogy ő szalad. So what happens is, Goliath is expecting somebody to come with a shield and a sword. Tehát az van, hogy Góliát vár valakit, aki egy pajzsal és karddal vagy lándzsával közelít felé. Instead, he gets a young boy with a stick and a sling. Ehelyett talál egy fiatal legényt, egy bottal és egy parittyával. Who's very skilled in hitting things with his Aki tool. nagyon pontosan tud célozni. So what David did at that moment is he took Goliath completely by surprise. Tehát amit Dávid képes volt tenni, hogy meglepetésszerűen támadja meg Góliátot. He changed the rules without telling Goliath that he had done it. Megváltoztatta a szabályokat anélkül, hogy tudatára hozta volna ezt Góliátnak. And then what he did is he took down the giant. És ami ezután történt, hogy legyőzte az óriást. Now I don't know really whether or not Goliath had poor eyesight. Nem igazán tudom azt, hogy Góliátnak rossz volt-e a szeme vagy sem. We can't go back and ask him. Nem mehetünk vissza, hogy megkérdezzük tőle. But people who research this sort of stuff say it's a pretty good possibility. De az emberek, akik utána néztek ennek, azt mondják, hogy nagy esély van erre. But I think the biggest thing that we do know is that David actually had the advantage. De az a dolog, amit biztosan tudunk, hogy Dávidnak voltak előnyei. People think of David as being this poor little shepherd boy who went out against this great big undefeatable foe. Dávidról az emberek úgy gondolnak, hogy itt van egy apró kis fiúcska, aki egy hatalmas, legyőzhetetlen ellenségnek nekiugrik. But if we summarize what we've grown to understand here, pedig ha összegezzük mindazt, amit új információként talán megtudtunk erről a történetről, we know Goliath was a giant. tudjuk, hogy Góliát óriás volt. We know he was not fast. Tudjuk, hogy nem volt gyors. His size looks like an advantage. Úgy tűnik, hogy a méretei az előnyére lehetnek, but that's not always an de advantage. nem mindig előnyez. He was expecting an armored soldier to come out and do battle Arra várt, hogy egy felfegyverzett katonával fog csatázni, because that was the rule and that was the custom. mert ez volt a szokás és ez volt a szabálya abban az időben. But David broke the rules. De Dávid meg felrúgta a szabályokat. David was a slinger, Dávid egy parittyás volt. one of the most deadly divisions of an army possible. Az akkori hadőri felszerelésben az egyik leghalálosabb fegyvernek a tudója. He ran out to meet Goliath, which was unexpected. Szaladt, hogy találkozom Góliáttal, ami szintén egy el nem várt dolog volt. I've heard this line in the movies before. És a filmekben hallottam ezt a gondolatot. It's kind of like he came to a knife fight with a gun. Ez olyan volt, mint hogyha He came to a knife fight with a gun. olyan, mint hogyha egy
Egy bajvívásba pisztollyal érkezett volna, egy kardvívásra pisztollyal érkezett volna. So in fact, David knew exactly what he was doing. Tehát Dávid pontosan tudta, hogy mi volt az, amit tesz. We often think of David as the disadvantaged one, but if we actually read the story, he clearly had the advantage. Tehát ha úgy gondolkozunk Dávidról általában, hogy ő volt előnytelen helyzetben, pedig ezek után úgy tudhatjuk, hogy ő volt előnyben. But it's not because he was depending on his human abilities. De nem azért volt előnyben, mert az emberi képességeire támaszkodott. It's because his faith in the Lord allowed him to understand what was possible. Hanem azért, mert az Istenbe vetett hite képessé tette arra, hogy láthassa, ami lehetséges. And his faith in the Lord allowed him not to be overwhelmed by the size of the obstacle in front of him. És az Istenben vetett hite képessé tette arra, hogy ne érezze magát elbukottnak csak a nehézség méretei miatt, amik ő előtte tornyosultak. So why was this a problem for Israel? Tehát miért volt ez gond Izrael számára? The immediate crisis that they faced took their focus off of what God had blessed them with. Az a pillanatnyi krízis, amiben kerültek, elvette az ő figyelmüket arról az áldásról, amit átélhettek már eddig Istennel. That happens to us sometimes. Gyakran megtörténik, vagy néha velünk is megtörténik ez. Sometimes the giant looks so big and so scary. Néha olyan hatalmasnak és olyan félelmetesnek tűnik az óriás. Maybe it's a situation at home or at school or at work. Lehet, hogy az otthonunkban van egy ilyen helyzet, amivel szembe találjuk magunkat az iskolában vagy a munkahelyen. Maybe it's a huge obstacle in a relationship. Lehet, egy óriási akadálynak tűnik ez egy kapcsolaton belül. Sometimes it looks so big. The Goliath on the hillside looks so big that we forget what resources God has given us to Néha deal olyan with it. óriásinak tűnik az ellenség, olyan óriásinak tűnik a szembe a hegyen az, akit le kéne győznünk, hogy elfelejtjük mindazokat az eszközöket, amivel Isten megajándékozott bennünket a harchoz. Regardless of what we think about Goliath, Annak nem számít, hogy mit gondolunk Góliátról. David had skills and he remembered that. Dávidnak voltak képessége, és erre emlékezett. He knew that he had been blessed by God. Tudta, hogy Istentől áldásokat nyert. Saul forgot. Saul elfelejtette. He was the king of Israel, but he was so occupied with what he saw Izrael királya volt, mégis annyira elfogta, vagy kétségbe ejtette mindaz, amit látott. he forgot that he was leading the armies of the Lord and he had the whole of resources of heaven to go with him. Elfelejtette, hogy Isten népének a hadseregét vezeti, és a menny összes képessége, lehetősége ott van a hátuk mögött. And because he was the leader, everybody around him forgot as well. És mivel ő volt a vezető, mindenki más is körülötte elfelejtette ezt. Because if the guy we're depending on, if our commander has forgotten, Mert az a személy, akitől függünk, ha a mi parancsnokunk elfelejti ezt, well, maybe there really is something to worry about. akkor tényleg egy olyan dologgal néz szembe, ami miatt nekünk is aggódnunk kéne. Your attitude towards the giants in your life can affect all of the people around you. A ti lelkületetek vagy hozzáállásotok a ti életetekben jelentkező óriásokkal szemben befolyásolják, hogy a körülöttetek élők hogyan fognak ránézni ezekre az óriásokra. The difference between Saul and David is that David remembered. A különbség Dávid és Saul között az volt, hogy Dávid emlékezett. His point of view was, I'm not just a shepherd boy, Az ő elképzelése önmagáról az volt, hogy nem egy egyszerű juhászbojtár vagyok, it was, I am a shepherd boy, hanem juhász vagyok, vagy bojtár vagyok, and all of the skills and abilities that the Lord has blessed me with through taking care of sheep, mindazokkal a képességgel és esélyekkel, amivel Isten megáldott csak azért, mert bárányokra, juhokra vigyázok, I can use to take down this giant. és mindezeket használhatom arra, hogy legyőzzem ezt az óriást. And És I have the presence of the Lord with me. Isten jelenléte itt van velem. So for us, Tehát számunkra. we can learn the lesson that if we stay focused on what we know to be true, Megtanulhatjuk azt, vagy megérthetjük azt, hogyha Figyelünk arra, amit már megtapasztaltunk a múltban, hogy igaz. which is the Spirit of God living within us, Ami az, hogy Isten lelke bennünk lakozik. we will be able to see the giants in our lives for what they truly are. Képesek leszünk úgy látni az óriásokat, azokat olyan valóságukban, amik ők valójában. Sometimes they're very, very dangerous, Néha nagyon veszélyesek. but that doesn't mean we need to give up. De ez nem jelenti azt, hogy akkor fel kell adnunk. We still have resources, we can still work on them. Még mindig vannak képességeink, lehetőségeink, amiket használhatunk arra, hogy legyőzzük őket. But sometimes they're just a big, scary guy on a hilltop yelling insults. De néha egy óriási személy csak a szemközti hegyoldalon
aki körmünk alá piszkolhat. Sometimes imagining what the giants in our lives will do is worse than what they can actually accomplish. Néha rosszabb azt, amit képzelünk azzal az óriással kapcsolatban, aki előttünk áll, hogy mit tehet velünk, nehezebbé teszi az ellene való harcot, mint amire valójában képes lenne. So when you face the giants in your life, wherever they are, Tehát amikor szembenézel ilyen óriásokkal az életedben, bármilyenek is ők, how will you choose to respond? te döntesz, hogy hogyan fogsz reagálni rájuk. Will you respond like Saul and forget who you are? Úgy fogsz reagálni, mint Saul, és elfelejted, hogy mi volt eddig, Or will you respond like David? vagy úgy fogsz reagálni, ahogy Dávid tette. The clock just hit 0, Most ért el ez az óra a nullához, and I have one more 2, maybe 3-minute story I would really like your permission to és tell. 1 vagy 2 vagy 3 perces történetem van, amire ha engedélyt kapok, akkor elmondanám. I was in Syria I was in Lebanon last week, Múlt héten Libanonban jártam, and I was working with the Youth for Christ organization in Lebanon. és a libanoni fiatal Krisztusért mozgalommal voltunk együtt. And one of the things that was occurring was a group of young Syrians were visiting Youth for Christ to receive some training. És ami épp akkor történt közöttük, hogy Szíriából jött néhány fiatal Krisztusért tag azért, hogy képzésben vegyen részt ott Libanonban. Some of you will know that Syria is in the midst of a brutal civil war. Talán legtöbben tudjátok, hogy Szíria egy rettenetes polgárháború kellős közepén van. Right now, it is one of the most dangerous places on the planet to live. Jelenleg a világon az egyik legveszélyesebb hely, ahol valaki élhet. It's particularly dangerous if you're a follower of Jesus and you want to bring the message of Jesus to anybody in the region. Különösen akkor veszélyes, hogyha az Úr Jézus követője vagy, és nem csak a követője, hanem erről meg akarsz győzni másokat is. So I meet about 40 young Syrians in Lebanon. Körülbelül 40 fiatal szíriaival találkoztam Libanonban. These are young people who want to transform their nation with hope and peace through Jesus. Olyan fiatalok ezek, akik Krisztus békességével és Krisztusba vetett hittel át akarják formálni az ő nemzetüket. At the beginning of one of our sessions, there was what we referred to as a security check. Az előadásnak az egyik kezdetén volt egy ilyen biztonsági vizsgálat. And the security check was simply an opportunity to ask some questions about safety in the place where we were in. A biztonsági vizsgálat röviden arról szól, hogy néhány kérdést felteszünk azoknak, akik tartják az alkalmat, arról, hogy biztonságos-e a hely, ahol vagyunk. So the guy running the security check gives us some ideas on how just to be safe while we're in Lebanon. Tehát ez a biztonsági személy, vagy aki vigyáz ránk, néhány rövid tanácsot ad azzal kapcsolatban, hogy hogy lehet biztonságosan túlélni ott létünket Libanonban. He says, are there any questions? Visszakérdezett, hogy van-e kérdés. And a 20-year-old girl from Syria puts up her hand. És egy 20 éves fiatal lány Szíriából felteszi a kezét. And she says, I'm looking around the room. Azt mondta, hogy körbenéztem a szobába. If the bombs start to come, where do we go for safety? Hogyha elkezdenek hullani a bombák, hova kell szaladni? And I could not imagine a 20-year-old having that as their first question. El se tudtam képzelni, hogy egy 20 éves lánynak az első kérdése ez legyen. These 40 young Syrians were coming to Lebanon where it was safe. Ez a 40 szíriai fiatal eljött Libanonba, ahol biztonságban lehettünk. They could have stayed in Lebanon, Ott maradhattak volna, but their goal was to receive some training and then go back to Syria. de a céljuk az volt, hogy kapjanak képzést, és utána visszamehessenek Szíriába. It's hard to imagine young people between 20 and 26 choosing to walk into a war zone because they want to bring hope and healing to their country. Nehéz elképzelni, hogy 20-26 éves fiatalok hajlandóak egy válság vagy egy csata helyzetbe visszamenni csak azért, hogy Krisztus kegyelmével és irgalmával megváltoztassák az ő népüket. The giant that they're facing is bigger than any Goliath I've looked at. Azok az óriások, amikkel ők szembe találkoznak, sokkal nagyobbak, mint bármelyik Góliát, akivel én szembe találkoztam eddig. And they're very, very aware that some of them will probably die. És nagyon is tudatában vannak annak, hogy néhányan közülük meg fognak halni. I'm going back to Lebanon in a year. Egy év múlva, vagy egy éven belül visszamegyek Libanonba. I have no idea how many of those young people I'm going to have a chance to see again. Fogalmam sincs, hogy a 40 őjük közül hányan fogok újra tudni találkozni. But when I listen to their stories, De amikor hallgattam a történeteiket,
Every one of them have lost relatives to the war. Mindannyian veszítettek el már a háború miatt családtagjaikat. They're going back to Aleppo. Aleppo is the city in Syria. Lepóba mennek vissza, az a város, ahonnan ők jöttek. If you want to see what they're going back to, go online and Google Aleppo images. Hogyha tudni szeretnétek, hogy hova mentek ők vissza, nyugodtan a Google-ba írjátok be Lepó nevű város, és meglátjátok, hogy néz ki ez a város. And think of a young girl named Savannah, És jusson eszetekbe egy lánynak, akit Savannának hívnak, who knows exactly who she is aki pontosan tudja, hogy kicsoda ő. and is using the gifts that God has given her Az, hogy Istentől kapott ajándékokat használja arra, to run straight at a Goliath. hogy neki szaladjon Góliát. Amen.